Boldog július 4-én! Itt vagyunk az Outlet Centerben újra másodszorra, és nézzük a cipőket, hogy mi legyen. Ja. Nem tudunk dönteni a 20 vagy 30 dolláros cipők közül, úgyhogy... Itt nagyon durvák ezek a cipők. És hát mivel idén is itt vagyunk, ezért illik venni most is egy Nike Air Max-et. Ők lesznek a kicsikék. Otthon már látni fogjátok rajtam. Leváltják őket egy időre. Itt vagyunk a Pexamból, és szól a Polar Bear Clubtól az a klip, amit nemrég beírtam a Pop-Punk Mindra, és úgyhogy most kötöttem. És nézzünk itt körbe, mert van mindenféle fantasztikus pop-punkos ruhadarab. Úgyhogy bevásárolunk keményen, megvan már a Nike Air Max az idei is, úgyhogy hajrá! Gyere, nézelődjünk még egy kicsit. Na Feri, mit vettél ma? Pólót, bazd meg. Pólót? Ja, bazd meg. Nincs semmiből szarauk benne. És megyünk ott kibaszott hiking-olni. Jaj, de durva. A két hülyes rák. Mekkora eső esett menni, nézzük meg. Hikingolni, ez csupa-csupa móka, imádjuk. A móka tökön is állok leszek, bazd meg. Ez lehet. Nézzétek, itt van a kis cipőm. Mutasd meg te is, Pusi, hogy milyen cipőt vettél. Hát most vettem el. Nem baj, vedd csak elő. Mi? Miért nem akkor vettem fel? Ezt se veszed ki, mi? De éppen elsuhant. Szerintem a szélvédőjét még. Ó, nagyon szép. Nagyon szép kis cipőt vettél. Jó kis kupi van hátul. Csúsz, szuper. Na, csáhol biciklimáról. Tavaly is végez volt. Ja. Imádom New Hampshire-t. Annyira tetszik, hogy a felhők így ráülnek a hegyekre. Megvan? Aha. Várjál a sínre, aztán kövessük. Mindjárt fut a belga ész utána. Ja. Nézzel szembe. Ezt nagyon szeretem. Jó. Na srácok, megérkezünk lassan. Ah, igen. Merre menjünk? Majd jobbra parkoló. Én meg itt van a parkolóban. Jó jegyúzza. Jaj, de jó! Na, én már a kocsiba alszom. Jaj, tavaly itt fotózkodtunk. De durva. A fene gondolta volna, hogy visszatérünk még ide, de itt vagyunk megint. Na Louis, mit szólsz? Hogy tetszik ez a hely? Zsír, mindjárt nyomatunk fel fotót is. Igen, feltétlenül. Gyönyörű szép, imádom. I'll take you guys go. Nem hallom.
szerzünk térképet. Most fejeztük be a munkát. Mára megyünk gyorsan, megnézzük a VB-nek a döntőjét. Itt vagyunk már a Commonsnál. Beugrunk. Szerintem a cancelőrök nagy része már itt nézi a meccset. Nézzük. Kemény a meló. Most épp meg lettünk kérve, hogy vágjunk egy kis füvet. Megyek arra felé, megmutatom, hogy épp mit csinálunk. Ezt remélem látjátok, hogy ez egy igazi John Deere-i, nagyon menő cucc. Ott van Ádám, ő már keményen dolgozik. Itt van Andrew is. Szasz, Andrew! Szépen fölállunk. Na ide nézzetek, srácok! Itt a fűnyírás már nagyon profi szinten megy. Elővettük a fűnyírókat. Dude, you missed it, man. The club. What's happened? I didn't hit the ball, dude. The club just went. Oh man, that sounds cool. Na csináld, csináld! Ez az. Már volt alkalmunk gyakorolni pusival, úgyhogy már egész jól megy a fűnyíró használata. Bár így eltalálok. Na, jó. Hey, I want you guys to videotape me hitting it. Yeah. Are you recording? Yeah, of course. Yeah! That's it, Andrew. Cool! Dude, that was a close. decent one. Yeah. Dude, I can't believe. Most flip-flopperelni fogunk, nagyon bonyolult feladat. Ezt a gépet használjuk. Tök menő.